Balatonfenyves, nyár. A vízpart nyaralóktól, strandolók sokaságától hangos. A dél-balatoni üdülő vendégek többsége nem is sejti, hogy a Balatonparttól 1 kilométerre egykor milyen pezsgő mezőgazdasági tevékenység folyt. Itt működött ugyanis Magyarország 4. legnagyobb állami gazdasága, a Balaton-Nagybereki állami gazdaság. Jó apám arra tanított, hogy ha megkínálnak borral, és az nem ízlik, nem illik azt mondani, hogy az rossz, vagy lőre, vagy döglött. Ilyenkor azt illik mondani, hogy érdekes. És akkor nem bántok meg senkit. Nos, filmünkben többször fogunk élni ezzel a kifejezéssel. Ilyen állapot nem volt. Akkor művelés alatt volt minden egyes parcikája ennek a bereknek. Amióta más a gazdája, teljesen más, megfordult a világ. A Nagybereki állami gazdaság fénykorában 2300 ember dolgozott itt. A munkások a környék majorságainak családi házaiban kaptak elhelyezést. A gazdaságnak, a dolgozóinak az elhelyezésére szolgáltak ezek a lakások. Azért építették őket, itt minden lakás ki volt adva. Minden lakás az állattenyésztésbe kapott helyet. Az idénymunkások a balatonfenyvesi ideiglenes szállón laktak, de Balatonfenyvesről és a környékből is sokan jártak ide dolgozni. Jelenleg a Hubertus BT-nek hány alkalmazottja van? Mostanában van kb. 100. Most a földterületet járva láthatjuk, hogy sok helyütt csak az elburjánzott parlagfű égtelenkedik, mint ahogy azt képeink is tanúsítják. Az a gondolatom, hogy aki úgy gondolja, hogy ezt művelni, az adja be a lemondását. 1000 évig mocsár és láp borította a területet. A Balaton egyik öble volt, ahol csak a marhatartással foglalkozó 120 pásztorcsalád tudott megélni. 1911-ben kezdték el a terület lecsapolását, azzal a szándékkal, hogy mezőgazdasági művelésre alkalmassá tegyék. Az ország akkori vezetése hatalmas pénzt és energiát fektetett abba, hogy a lápos területet termékennyé varázsolja. A vízzel vezető csatornák építésekor több mint 1,2 millió köbméter földet mozgattak meg. A vízszabályozás nagyon fontos eleme volt a gazdaságnak. A csapadékos időszakok víztöbbletét átemelőkön keresztül juttatták a Balatonba, a száj idején pedig a tó vize gravitációs úton folyt vissza a csatornákba. A talajvíz így módon történő szabályozásával biztosítani tudták a növények megfelelő vízellátását. Az első 5 éves terv részeként az 1950. július 16-án kelt népgazdasági tanácsi rendelet alapján 8262 hektáron létrejött a Balaton-Nagybereki állami gazdaság. 1950 kora tavaszán emberek jöttek ide, hogy felgyújtsák a nádost. És az azóta eltelt 4 rövid év alatt dúsan termő földé tették a vadtalajt. Ezen a nyáron már bő termést takarít be a nagybereki állami gazdaság. 2000 holdon géppel vágják a buján termő 2,5 méteres kendert. A cukorrépa a láptalajon 300 mázsát is meghaladó termést ígér. Az ipari dohány akkorára nő, hogy a terület nem nagy méretű növelésével országunk egész nikotin szükségletét fedezheti. Az akkori állami vezetés szerint itt teremtették meg az egész Dunántúl éléskamráját. Az összes művelhető területen elkezdődött a munka.
4800 hektár szántón folyamatosan arattak, vetettek. Az állatállomány kiemelkedően sok tejet és húst adott. Ugyancsak jelentős volt a sertésállomány is. Összesen 30 000 darabot, ami a legtöbb volt, jól tudom, annyit tápoztunk le. És meg volt a marhaállomány, tehénállomány, stb. Ezek mind innét kapták a tápot. Minden üzemegységbe, azaz Pálmajorba, Feketeakorba, mindenhova igény szerint elégítettük ki őket táppal. A gazdag földterület 200 hektárján a földparcellákat 200 méterenként párhuzamos öntözőcsatornákkal látták el. A csatornákban öntözőhajók jártak és juttatták a vizet az idényzöldségekhez. Ilyen sávok voltak. 1-es sáv, 2-es, 3-as, 4-es, 11 ilyen sáv volt, amiben a parcellák voltak. De hogy most melyik, hol kezdődik, ezt meg nem tudom mondani most, hogy hányas parcellán vagyunk. 1950. október 13-án kezdték meg a 760 mm nyomtávolságú gazdasági vasút pályájának fektetését. A lápos, mocsaras területet egymásra merőleges vágányokkal hálózták be. A terület majorságaiból mezőgazdasági terményeket, tőzeget és méziszapot szállítottak a Balatonfenyvesi vasútállomásra. A fedett átrakón szinte minden nap pakolták a kisvasútról a MÁV nagy vasúti szerelvényeibe az árut. További érdekesség. 1989-ben itt rendezik a harmadik 2-es fogathajtó világbajnokságot. Jártak itt ausztrál, német, holland, olasz, kanadai, lengyel versenyzők csak úgy, mint amerikaiak, jugoszláviaiak és hazánk lovasai. Honnan tudtátok meg, hogy van Magyarországon egy hatalmas nagy terület, ami például volt a Nagybereki Állami Gazdaság területe, hogy ezt mondjuk bérbe lehet venni? Hogyan? A mostani tulajdonosnak az onkel, mi az onkel? Nagybátyja ide járt már vadászni, mint vadászvendég. A 70-es évek óta. A mostani tulajdonos testvérpár vele járt ide vadászni Magyarországra, nem csak ide, és úgy laktak a Hubertus Poncióban. És 89-ben nyáron azt mesélte legalább nekem, akkor az akkori igazgató keresett, hogy nem akarja befektetni a magyar ez az állami gazdaságba, mert elég rossz gazdasági helyzetben volt. Az állami gazdaság vezérigazgatója 1989-től Baumstark Mihály. 1989 végére jelentős veszteséget könyvel el. Akkor ő az ágazat szakszerűtlen intézkedéseire és a megvonásokra hivatkozik. Közismert trükk volt, hogy mesterségesen rontották le a cég értékét annak érdekében, hogy potyán meg lehessen venni. Tehát ennek a legtipikusabb módja annak idején az volt, hogy csináltak egy konkurens Kft-t az ottani vezetők, oda átirányították a megrendeléseket, és a megrendelés nélkül a cég tönkrement. Vagy vettek 2 Mercedes-szel többet, és már is veszteséges volt. Tehát rengeteg könyvelési és egyéb trükk is van arra, hogy egy cég úgy tűnjön, hogy veszteséges, és lehessen kiabálni, hogy milyen olcsón lehet csak eladni. Ez állami vállalatok sorára is igaz volt.
A területen található a Balaton-Nagybereki vadasrezervátum, 6-7 ezer fácánnal, 4 ezer nyullal és ma már a 400 darabot megközelítő őzállománnyal. Szorgalmasan dolgozott a fácánkeltető is, ahonnan évente 40-50 ezer fiatal szárnyast engedtek a szabadba. Természetesen jártak ide vendégek külföldről, az akkor még nyugatinak titulált jobbmódúak is vadászni. Ők az otthoninál olcsóbban és könnyebben hódolhattak itt szenvedélyüknek. Ekkortájt bukkan fel a vadászok között a földterület mostani bérlője és egyes objektumainak tulajdonosa, Ludwig Georg Braun nagybátyja. Ő, mint visszajáró gazdag vendég, már az 1970-es évek óta kiemelten fontos személy volt a gazdaság vezetői számára. Bamstark Mihály 1991-ben már ott is áll az ávűnél az átalakulási kérelemmel. Az ávű nem pályáztatja az állami gazdaságot. Majd 4 hónap múlva meg is köti a szerződést a német Braun Melisungen céggel. Érdekes. Annyira sietnek a haszonbérleti szerződés megkötésével, hogy az 1992. április 1-ével már hatályossá is válik. Utána néztünk. Ezen a napon a Hubertus RT még nincs bejegyezve a cégbíróságon. Akkor ki kötött kivel szerződést? Most kaptam egy olyan szerződést, pontosabban egy eredeti német szerződésnek a hiteles magyar fordítását, amelyet elolvasva, és amely a Balaton-Nagybereki állami gazdaság bérbeadásáról szólt, egy Hubertus nevezetű cégnek. Amikor én ezt elolvastam, egyszerűen elállt a lélegzetem. Az is, hogy kik milyen föltételekkel tudtak bérelni Magyarországon földterületeket, ez a bérlő részéről is egy alapvető erkölcsi problémákat vetett fel a számomra, de még inkább érdekes az a szála ennek, hogy vajon kik voltak azok a magyar állam részéről, akik a magyar állam közös tulajdonát ilyen föltételekkel kótyavetyélték el. Nos, a szerződésben elképesztő dolgok voltak, ez egy magyar fordítás volt, a német eredetinek egy hiteles fordítása. A vége az nem pontosan látszott, hogy ki írta alá. A szerződést Csepi Lajos, az akkori ávű ügyvezetője írja alá. Természetesen megkerestük őt telefonon, de annyira elfelejtette már ezt az ügyet, hogy úgy véli, nincs értelme a kamerák elé állnia. Azt is elmondta, hogy minden a szabályok legnagyobb betartása mellett zajlott. E film készítésének kapcsán is látjuk, hogy Csepi Lajosnak a magyar közvagyon privatizációjában kulcsfontosságú szerep jutott. Hát elképesztő dolgokat olvastam, 10 forintért kapta ez a német bankártársaság, amint utólag kiderült, ezt a területet, 8000 hektáros területet bérbe hektáronként 10 forintos bérleti díjért, 99 évre, továbbá 30 év további hosszabbítási lehetőséggel a bérletet. Ennek fejében a magyar állam átengedte a föld mélye kincseinek kitermelési jogát, vagyis a bányászati jogot is, és hát egy elképesztő megjegyzést is olvastam benne, ez az arroganciára utal és a mindent megtehetünk témakörébe tartozik. Ez pedig azt mondta, hogy ha a bérlő úgy látná, hogy ez a bizonyos 10 forintos bérleti díj, ez túlságosan magas lenne, mert olyanok a gazdasági viszonyok, hogy nem termeli ki a terület, akkor egyoldalúan a bérlő kezdeményezheti a 10 forintos bérleti díjnak a csökkentését. No, itt az állam képviselői részéről különféle bűncselekmények is fölmerülnek. Talán az is érdekes lesz nézőinknek, hogy Bamstark Mihály jelenleg Csányi Sándor jobb keze. Annak a Csányi Sándornak, akit ugyancsak Csepi Lajos nevez ki, nem pályáztat, kinevez. 1991-ben a Budapest Bank élére. Majd egy év múlva ugyancsak kinevezik az OTP élére. Választások előtt Németh Miklós kormánya idején több olyan intézkedés született, ami az utód kormánynak a információs bázisát gyakorlatilag megszüntette. Ez ma nem közismert. Ennek a legfontosabb része, hogy Németh Miklósék egyébként rossz emlékű Központi Népi Ellenőrzési Bizottságot megszüntették, helyében más ellenőrzési rendszert nem állítottak. 1990. februárja, márciusa táján a magyar közlöny tele van azokkal az információkkal, hogy a miniszterelnök Németh Miklós fölmentette a minisztériumok osztályvezetőit, államtitkárait, vagyis azokat, akik tudták, hogy milyen információknak
kellene beérkezni a minisztériumhoz egyébként. Föláll az Antal kormány, ott lévő harmadvonalbeli emberekkel kezdett dolgozni, és miután nem jöttek információk, ők azt sem tudták, hogy kéne jönni információknak, hiszen a hiányérzetet sem jelezte senki, mert azok az emberek, akik ezt tudták volna, már nem voltak a minisztériumban. Így állt elő az a furcsa helyzet, hogy körülbelül egy éven keresztül, tehát 91 tavaszáig a MDF frakcióüléseken rendszeresen jeleztük a kormány megjelent a tagjainak, hogy milyen privatizációs visszásságokról értesülnek a képviselők a választókörzetükben, és a kormány tagjai széttárták a kezüket, hogy hozzájuk ilyen információ nincs, biztos valami téves, helyi fölnyitott akcióról van szó. 1990. februárjában a német kormány, muszáj a történelemre visszamennünk, a német kormány a privatizációt úgynevezett ideiglenes vagyonpolitikai irányelvek mentén rendelte el alkalmazni, és felállította az állami vagyonügynökséget. Anélkül, hogy részletesebb feladatokat adtak volna neki, ezt rábízta az új országgyűlésre. Az új országgyűlés azonban nem észlelte az előbb mondott okok miatt, hogy itt is milyen hiányosságok vannak, ezért 1991. novemberéig az Antal kormány ezen a téren érdemi lépést nem tett. Akkor nyújtott be egy törvénycsomagot az országgyűléshez, amelyet 1992. júniusában fogadott el a ház. Tehát ismert volt ez az elképzelés egy fél éven keresztül. Aki hozzájutott a szöveghez, ami egyébként nyilvános szöveg volt, nem volt titkos, gondolok itt Csepi Lajosra és a egyéb privatizáció után érdeklődőkre, azok pontosan tudták, hogy mi lesz. Ebben a törvény elfogadása előtti időszakban nyilván lehetőség nyílt különböző ügyeskedésekre. Ez a kérdéses állami gazdasági történet is a már ismert törvényszöveg birtokában, de még annak a törvényként való elfogadása előtt történhetett meg. És azt se felejtsük el, hogy az egész privatizáció egyfajta dilettantizmust mutatott. Óriási pénzeket fizettek ki a külföldi tanácsadóknak, akik az ország pénzén tanulták a privatizációt. Az is érdekes, hogy több alkalommal a saját köreikből hozták a vevőt ezek a külföldi tanácsadók. Ez egy rendkívül értékes terület. Ugye nem csak azok a területek értékesek mezőgazdasági szempontból, ahol mondjuk búzát vagy kukoricát lehet termelni, ez tipikusan nem az, hanem többes haszonvétel. De az ilyen területek még több értéket hordoznak, mert ahhoz vendéglátás, turizmus és egyéb kapcsolható, és ez nagyon sok embernek ott helyben munkát, megélhetést adhat, nátgazdálkodás, halgazdálkodás, vadgazdálkodás. Hogyha ez a helyi közösséget szolgálja, akkor ez egy nagyon értékes terület, nem véletlenül nézték ki, akik kinézték annak idején, hogy ezt a területet kéne ilyen léptékben és ilyen föltételekkel megszerezni. Annak idején ígértek mindenfélét, ahogy én hallottam, a mostani bérlők, akikkel perben áll a magyar állam, azokból semmi nem teljesült, amennyire én tudom, de hát ez így szokott lenni. A szerződésben nyilván valamit be kell írni annak bizonyítására, hogy a bérlő maga is a helyi közösség értékekhez és hát a magyar társadalom érdekeihez is valamivel hozzájárul majd. Ugye ez a jó erkölcsbe ütköző szerződés tipikus esete, és bizony a közösség a nemzeti vagyon ilyen elherdálását számon kérheti mind a két félen, aki ezt ilyen módon oldotta meg. Tehát valószínűleg a jogászoknak itt komoly mozgástere van az erkölcstelen szerződés és a közérdekei ellen való, közérdekeit sértő szerződés ügyében van mit keresnünk, de mondom, büntetőjogi vonatkozása is komoly kell, hogy legyen ennek az egész ügynek a szereplők, akik ezt a magyar állam részéről végigasszisztálták, sőt valószínűleg érdekeltek lehettek abban, hogy ez ilyen módon köttessék meg, azokat is egészen komolyan el kell számoltatni ezzel az üggyel, és ki kell teríteni az egész ügyet a társadalom elő, hogy lássák, hogy mi is történt a nemzetünk vagyonával, hogyan gazdálkodott azzal az állam, akinek a birtokába vagy kezelésébe adta a saját nemzeti vagyonát. Azért elmondjuk külföldi nézőinknek is, hogy értsék. Évente
Hektáronként 3,5 eurócentért bérli a külföldi befektető a magyar államtól a földterületet. Összegezve, ezért a 7725 hektáros óriási földterületért itt a Kárpát-medencében 280 eurót fizet évente. A 2008-as adatok szerint a magyar földterületek átlagos piaci bérleti díja 20 000 forint. Ez a nagybereki földbérlet árának 2000-szerese. Tehát egyszerűen az állami vagyon védelme érdekében nem voltak fajsúlyos miniszterek a háttérben. A kérdés úgy is fel lehet tenni, hogy Antall József honnan választotta akár a kormányának a tagjait. Nyilván azt nem tehette meg, hogyha valaki szeretne külügyminiszter lenni, akkor fölad egy hirdetés mondjuk a Népszabadságba, hogy aki jelentkezik, majd azok közül ő válogat. Tehát maradt az a lehetőség, hogy a személyes ismeretségi köréből, meg az MDF-ben korábban dolgozók köréből próbált minisztereket javasolni. Én emlékszem arra, hogy például, hogy lett valaki igazságügyi államtitkár, vagy hogy lett földművelésügyi, nem munkaügyi miniszter, hiszen Antall hozzánk is fordult segítségért. Na most, ha valaki neki ajánlott a Csepit, és ő nem tudta, hogy Csepinek kis kávés múltja van, akkor miért ne nevezte volna ki? Az a kérdés, hogy ki ajánlotta ezt Antallnak, mert egyébként Antall elkötelezett volt azzal, hogy szakít a kommunista nomenklatúrával, de hát az ő fejében nem volt benne minden. Tehát nem tudhatott mindent. Az akkori sajtóorgánumok szinte semmit sem írnak az adásvételről. Minden csöndben és halkan történik, pedig azért csak-csak a közvagyonról van szó. A magyar állam nevében a Nemzeti Föld Alapkezelő Szervezet által kezdeményezett perben a jogi képviselő dr. Bártfai Beatrix. Álláspontja szerint a hektáronkénti évi 10 forintos díjjal megkötött földhaszonbérleti szerződés feltűnően aránytalan, ezért azt semmissé kell nyilvánítani, a földterület azonnali visszaszolgáltatását követelve. A hivatal szerint az államot eddig legalább 8 milliárd forintos kár érte. A felperesi magyar államnak az álláspontja változatlan, tehát a szerződést nagyon sok okból mondhatnám, hogy rengeteg okból érvénytelennek, semmisnek tekintjük. Ez a szerződés a szerződéskötéskor hatályos, szinte valamennyi vonatkozó jogszabályba beleütközött. Természetesen a bérlő és tulajdonost, Ludwig Georg Braunt is szerettük volna megszólítani ebben a filmben, de ő is elzárkózott a nyilatkozattól. Ludwig Georg Braun befolyásos üzleti vállalkozó Németországban, de Magyarországon is több vállalkozása van, többek között az egészségügyben. Németországban a Kereskedelmi és Iparkamara elnöke. Ezek után már azon sem lepődünk meg, hogy a kaposvári bíróságon a tárgyalás közben feltárul az ajtó, és a német nagykövetségről Sieglinde Saalschmidt élelmezési, mezőgazdasági és fogyasztóvédelmi attasé megjelenik kis csapatával. A német attasé milyen célból jelent meg a Hubertus RT-nek a tárgyalásán? A német nagykövetség nagyon is érdeklődik ez iránt az ügy iránt, és nagyon is szeretné első kézből hallani, hogy hogyan is alakul ez az ügy. A német diplomácia megkérdőjelezheti a magyar jogrendszernek az alkalmatosságát, illetve jól működő képességét? Nem ez a célja a német diplomáciának. Tehát 1991 második felében derült ki a Monopoli csoport számára, hogy a magyar állami vagyon értékeléséről nincsen megbízható információ. A parlament épülete 1 forinttal szerepelt a nyilvántartásban, hiszen már ugye leamortizálódott, és így tovább. Tehát egyszerűen kezelhetetlen volt, nem lehetett tudni, hogy milyen értékek vannak, milyen értékek tűnnek el. Úgyhogy sürgettük is az értékelést, de hát erre több mint 10 évvel később került sor. Az állami vagyonügynökség és a Hubertus között létrejött haszonbérleti szerződés nem vesz tudomást a terület természetvédelmi értékeiről, státusáról, pedig a területen nemzetközi védett madárrezervátum található, a Fehérvízláp. Az osztrák bíróság és a magyar bíróság ellentétes megállapításra jutott, ami nem véletlen, nyilván a német fél azért kötötte ki az osztrák bíróságot, mert biztos volt abban, hogy ott el tudja érni a szándékainak megfelelő döntéseket. Az egészen biztos, hogy nem lehet megállni itt a természetkárosítás
vagy az ehhez kapcsolódó bűncselekmények föltárásánál. Itt az egész rendszerről van szó, ami lehetővé teszi, hogy egy államaparátus, amelynek a kezelésére bízták a nemzet vagyonát, egy állam, és annak szereplői hogyan juthatnak olyan helyzetbe, hogy ilyen módon tudják kihúzni a helyi közösségek alól a saját földjüket, hova be se tehetik most már ott az emberek a lábukat, bekerített vadászterületről van szó, német bankárok vadásztatása zajlik a területen. Itt bizony a hűtlen kezelés, az állami szereplők részéről és egyéb bűncselekmények alapos gyanúja fölmerül, úgyhogy ezen a szálon is erőteljesen tovább kell menni, ha meg akarjuk tisztítani a magyar társadalmat. Filmünkkel igyekeztünk megtörni azt a csöndet, ami a privatizáció körül a mai napig is tart. Dokumentumfilmünk készítése során az is nyilvánvalóvá vált számunkra, hogy nem ez az egyetlen olyan ügy a privatizáció kapcsán, amely feldolgozásra vár. Sajnos. you.